Ezek hülyés. Fussatok! Fussatok! Hasalj, nézzél. Ne hasalj, hanyattaj. Hanyattaj. Nem tudom, ki van mögöttem, én hátrálok. Öcsi, szerintem... Beugrok így. A védenék. Várjál. Én használok téged fedezésnek. Én majd a Katit. Én majd arra megyek. Szívesen. Csak így szól. Még az 1 méter kanócnak le kell égni. Percenként 1 centi. Mindjárt. Már egyre nagyobb a kör. Ó! Vigyázzatok! Vigyázzatok, baszki! Mondtam, hogy jó lesz.